Sziasztok! Itt vagyunk Csepelországban, és úgy gondoltam, hogy csinálok egy kihívás videót, amit én még nem csináltam 24 órán keresztül valami, de még nem mondom el, hogy mi az, úgyhogy itt van velem Sőn! De előtte Főci. Híres ember. Első ezen a néven. Sőn még nem tudja, hogy mi lesz a kihívás, mert ha beülünk a kocsiba, akkor elárulom neki, csak megmutatom, hogy mikkel készültem a mai napra. Szendvics, víz, rákcsi, vas, cső, pokró, nejlonzsák. Mit szólsz hozzá, drága Sőn? Ne akarsz gyilkolni, vagy mi bajod van? Nem, ennél sokkal komolyabbra gondoltam. Úgyhogy üljünk be az autóba, és akkor elmondom neked, mi is lesz a mai kihívás. Álló, répával. Tavárom, kedves híres ember. Akkor itt ülünk be, akkor első kérdésem, hogy szerinted milyen kihívás lesz? Annyit segítek, hogy 24 órás kihívásra készülünk ma. Holnap dolgomban, reggel. Most van délután 4 óra, akkor holnap 4-ig akkor. Na jó, egy autóban vagyunk, igaz? Igen. A 24 órás kihívás. Megfelelő időnk van, hogy megszegjük az összes kressz szabályt. Annyit segítek, hogy az autót nem fogjuk beindítani. A kulcsot most kitettem a kocsiból. 24 óráig hozzáig toljuk az autót? 24 órán keresztül ebben az autóban fogunk lenni. Ez most indul? Stopper indul! 24 órán keresztül nem szállunk ki az autóból. Te is? Itt marad? Várjatok, nekem ki kéne szállnom, ez erről nem volt szó, ez nem volt benne a szerződésem. Erről tudsz kiszállni, én meg nekem ahhoz ki kéne szállnom. Ezt nem gondoltam végig. Csak úgy szállt ki, ha te kiszállsz, vagy én. De azt tudod, hogy elindíthatjuk ezt a kihívást egy perc múlva is. De az már csalás. Basz meg. Hihetetlen! Ez hihetetlen! Ilyez most megtörténik, akkor már elkezdtük? Igen. Ez annyira izgalmas. Most kezdődik. Jaj, a kezemet kirak. Mennyit rakhatok ki? A lábunk meg a fejünk nem, csak a kezünk. Répálunk. Ki mehet? Hát valahogy pisilni kell. És velem mi lesz? Mekkora? Itt már körülbelül 3 órája ültünk az autóban, és azon gondolkodtam, hogy zenét szeretnék hallgatni, és van is egy csomó CD-m, viszont kidobtam a kocsi kulcsot, úgyhogy elengedtem a dolgot, fejembe különböző dalokat kezdtem el énekelgetni. Mi minden sárga tengertájában élünk, sárga tengertájában élünk, sárga tengertájában élünk. Fogd már be. Én nem mertem megkérdezni a híres embert, hogy a kocsi kulcsot ejtette ki, vagy valami mást. Remélem nem. Tudtam, hogy el kellett volna olvasnom a kisbetűs részt a szerződésbe. Valamit kiejtettél egyébként nemrég? Megmutatom, mit ejtettem ki. Sőn nem tudja, de a kocsi kulcsot dobtam ki. Úgyhogy a kocsi kulcsot... mit csinálsz? Hülye vagy? Ez nem dohányzó kocsi. Mi? Ez nem dohányzó autó. Ember, holnapig nem cigizek, te szerintem? 24 órán keresztül nem gyújtott rá Sőn. Kapcsolt ki, légy szíves. Szóval nincs vízünk, mert bemaradt a csomagtartóba, ugye? Itt most nem tudtam, hogy mit mondhatok. Áruljam az igazat, vagy kamúzzak kicsit. Úgy döntöttem, elárulom az igazat. Igen, bemaradt a csomagtartóban. Ugye tudod, hogy ezt nem kell végigcsinálnunk? Mármint mindjárt behugyozunk mind a hárman. Én már még nem szartam. Például híres ember. Őszinte leszek veled, Sőn. Az a baj, hogy fölnyitották a szemem. Néhány napja, és kiderült, hogy én egy sikerorientált lájkvadász videós vagyok. Viszont a sikerorientált lájkvadász videósoknak igenis meg kell csinálni a 24 órás kihívást, és igenis durva 24 órás kihívást kell csinálniuk. Ezért nem hagyhatjuk ezt abba. Figyelj, te egy annyira tehetséges ember vagy. Ennél csak jobb videó ötletek vannak, híres ember. Csak jobb. Mondok egyet, de... Tudod, mi jobb videó ötlet ennél például? Bármi! Bazd meg! Érted? Bármilyen videó jobb lenne, ha kiraknál száradni zoklikat a napra! Jobban élvezném, mint ezt! Mert ezt nézni is szörnyű! Híres ember! Nem bíztam semmit a véletlenre, és ez a kihívás már folyik folyamatosan. Tehát ezt a videót is csinálom, nem lehet egy vasat tartani a tűzben. Szerintem pont ez a szép benne, hogy kajánk nincs, vízünk nincs,
pisilni kell, nem tudsz rágyújtani. Szerintem ez a lényeg, ezt fogják nézni a nézők. A múltkor láttam egy békát meghalni, kb. Az volt ennyire szép. Mennyire? Hát amennyire mondtad, hogy ez milyen szép így. Ja. Szerinted ez szép? Nekem tetszik, én megnézném. Ez kurva jól szórakozom. Nagyon jól. Milyen megölöm magam. Mit csinál? Add ide! Nem adom, ez az én kajám! Add már ide, hát megdöglök! Nekem kell! Jaj, szegény! Nekem kell a kaja! Mind itt halunk! Jaj, kirepült! Nem baj, amúgy is diétázom. Mindannyian diétázunk. A faszom tele van az egésszel. Az előbb, mintha egy pillanatra elbóbiskott volna a híres ember. Megvárom, hogy elaludjon, és vagy megszökök, vagy megölöm. Nem tudom még. Szerencsére nagyon jól ismerem Sünt, és egyszerűen a szeme állásából látom, hogy azt várja, hogy elaludjak. És tudom, hogy erre hajt. Az oknik megszáradtak vajon ott kint? Le kéne állítani azt a kamerát, ami veszi az oknikat? Anyukámat akarom. Hogy fogunk aludni, híres ember? Arra gondoltam, hogy mivel már este fél 9 van, lassan 10 óra is, ezért már aludni kellene. Úgyhogy arra gondoltam, hogy akkor simán aludhatnánk. Párnánk nincs, de nem tudom, hogy oldjuk meg az alvást. Ott hátul elférsz, és mi itt elő hogyan? Mindegy, csak aludjunk. Csak próbáljuk meg, jó? Jó, hát csak valahogy hátra kéne próbáljuk dönteni, vagy... Meg. Jó, tehát jó, aludjunk. Persze, megoldjuk szerintem, jó. Már nagyok vagyunk. Jó, akkor... Aludjunk már! Jó, akkor sziasztok, ha közönség állt, izé. Sziasztok, akkor reggel majd akkor jelentkezünk, akkor megnézzük, hogy hogyan aludtunk itt. Jó, 20... jó, aludjunk, jó? Jó, légy szíves. Jó. Ezek elmentek! Jaj! Nem látom őket sehol! Merre lehetnek? A kihívás nem sikerült, a kocsi kulcsom meg nem találom, tehát ezt valaki valószínűleg elvitte, vagy nem tudom, és nem tudom, hol van Sűn, és hol van Alina, úgyhogy fogalmam sincs, hogy merre vannak. Én már itt az erdőben vagyok, lassan már késő van, lánk esteledett, és nem tudom, hogy mi lesz. Nem tudom, hogy merre keresem őket. Én néztem már mindenhol. Itt is néztem őket, ott is néztem őket. Fogalmam sincs, hogy hol vannak. Nem tudom. És nem tudom, mi lesz. És kicsit félek is. Kocsi kulcsom sincs. Eljön forgatni Csepelre. Nem tudja, hogy hol a kocsi kulcsa. Én tudom. Várjál meg! Sűn! Várjál meg! Többé nem akarsz már senkinek se tetszeni. Most vagy csak magadnál, át lehet fedleni. Fáradtál tett a megfelelni akarás. Csukom a szemem, tárom a kezem, indul a szaladás. Ma szabad ezek nevet, kérek, mint egy kisgyerek. Hátradőlő, kikapcsolok, érzem, hogy ez így kerek.